Sziasztok! Most a magyarországi választásokról egy román politikai jellemző véleményét szeretném ismertetni veletek. Az ő neve Romika Vlad. Hát lássuk, mit is ír, mit is mond a magyar választásokról. Idézem. A címe Orbán Viktor bevetette bizalmas árulóját idézőjelbe, az EU pedig belesétált a tökéletes csapdába. Ennek az eredménye a sakkmatt, amely megalázta Brüsszelt, Sorost és Obamát. Orbán Viktor egy olyan politikai sakkjátszmában, amely már-már a komikum határait súrolja, jó ideje felismerte, hogy az Európai Unió, Soros György, Obama és az egész globalista klub ellenére ellene fordult. Mivel Magyarországon nem maradt releváns baloldali ellenzék, egyik sem lépte át a nevetséges 5%-os választási küszöböt, a magyar miniszterelnök úgy döntött, a saját módján oldja meg a problémát. Fogta a legfőbb szövetségesét és bizalmas emberét, Magyar Pétert, és úgynevezett luxus ellenzékiként az élre küldte. A terv épp oly egyszerű volt, mint amilyen zseniális. Magyar, aki 2024-ig az Orbán kormány kulcsfigurája volt, drámai módon távozott a táborból. Disszidensnek tetette magát, örömmel fogadta ugyanazon eurobürokraták forrásait, akik gyűlölik Orbánt, és az úgynevezett változás nagy reménységeként tüntette fel magát. Az európai baloldal és szponzoraik úgy estek csapdába, mint légy a mézbe. Végre, kiáltották fel Brüsszelben, miközben kitöltötték a csekket. Senki nem értett semmit. Természetesen, mert szinte senki sem beszél magyarul. A nyugati sajtó szallagcímei pedig túl szépek voltak ahhoz, hogy bárki megkérdőjelezze őket. Az eredmény? Magyar nyert. És amint megvetette a lábát a hatalomban, az úgynevezett áruló felfedte valódi arcát. Kijelentette, hogy a határ nem elég erős. Elutasította Ursula von der Leyen követeléseinek 90%-át. Prioritásként kezelte a határon túli magyarok jogait, és a gyakorlatban ugyanazt a szuverenista vonalat követte, amely annyira zavarja az EU-t. Az Európai Unió, Soros, Obama és társai belesétáltak a csapdába. Odaadták a pénzt, és most döbbenetten nézik, hogy a változás, az úgynevezett változás, amit ünnepeltek, pontosan ugyanaz az Orbán, mint mindig, csak más névvel. Zseniális húzás. 5D-s sakk a javából. És a legjobb az egészben, minden legális, minden tiszta, és minden közvetlenül az orrunk előtt történt. Utóiratként. A legfrissebb adatok és információk azt mutatják, hogy Magyarország feloldja a vétót, de a pénzt Ukrajnának nem ad. És nem is fog adni. Ellenében Romániával, amely hiteleket vett fel a kijeivi rezsim számára, amely után úgynevezett zsíros kamatokat fizet. Az elszegényített és hazai politikai osztály által magára hagyott román nép kárára. Magyarország semmivel sem segíti Ukrajnát. Ebből tisztán látszik, hogy a román politikai elit nem a román nép szolgálatában áll, hanem odaadóan szolgálja a külföldi gazdáit. Ide sorolhatnék más példákat is, mint a Pfizer vakcinák ügyét, csak hülyeségeket és veszteséges üzeneteket kötöttek ezek az árulók a román nép ellen. Árulók és alkalmatlanok, akik tönkretették az országot, miközben ők gyarapodtak, és akik ellen az ügyészségek élére kinevezett új bábuk sem fognak
büntetőeljárást indítani, hogy megfizessenek tetteikét, és hosszú időre börtönbe vonuljanak. De ki tehetne itt rendet? Hiszen ha születne is egy olyan ember, mint Vlad Cepes, aki ti is ismertek, mint a karóba húzó Vlad, néhány órán belül elárulnák és félreállnának. Itt valami másnak kellene történnie. Az ébredésnek. Köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy ez is tanúságos volt. Sziasztok!